nagyon kényelmes egy ilyen bárszéken ülni, és attól tényleg egész végül le fogok esni róla, úgyhogy meg néha megkapaszkodom. De hát akkor ez a mi kis változásunk, vagy amíg így be is indítjuk akkor a beszélgetést. Egy picit hosszabb, mint fél óra, ami időkeret nekünk van a beszélgetésre, és hogy miről lesz szó ma. Arról fogunk beszélgetni, hogy a változásokat szervezeti szinten hogyan tudjuk vinni. Milyen lehetőségeink vannak, mik azok a módszerek, amik működnek, egyes módszereknek vannak a hátrányai, mik azok, amin gondolkozunk, hogy hogyan lehetne ezeket a változásokat, amik ugye mindenkinek az életében folyamatosan ott vannak, hogyan fogjuk tudni szervezeti szinten hatékonyan vinni, milyen aktuális kérdéseink vannak. Két vendégem van, mindkettő, most már mondhatom azt, hogy így egy évtizede biztosan, de talán ennél is több tapasztalatuk van szervezeti változásokban. Vendégem, akkor onnan kezdem bal oldalról, dr. Márvarosi András, ő a Pro csoportnak a stratégiai vezetője, és mellettem pedig Császár Csaba ül, az Ódi partnernek partnere. És hát nagyon izgalmas módszerekkel dolgoznak akkor, amikor szervezeti változásokról van szó. A címbe is ezt írtuk, hogy vannak a vízesésszerű változások, vannak vírusváltozások, és még sok minden van, amiről nem írtunk a címben, de amiről beszélgetni fogunk. Én pedig Szabó Zsófia vagyok, az Ascom Consultingnak vagyok az ügyvezetője, szintén változásmenedzser vagyok, ebben a székben viszont most én kérdező vagyok és faggató vagyok, úgyhogy így fogunk beszélgetni. Talán nem zsákba macska, de elárulom, hogy mi már erről a témáról hosszan beszélgettünk egy reggeli kávézásnál, nagyon élvezték, úgyhogy most megpróbáljuk az eszenciát itt fél órában veletek együtt átbeszélni és megbeszélni. Na szóval, mondtam, hogy azért nektek van már ebben tapasztalatotok. Én azt kérdezek tőletek elsőként, hogy így az elmúlt mondjuk 10-15 évben mit éltetek meg, hogy hogyan változott a szervezeti változás, a változásmenedzsment, mit láttok, milyen tendenciákat, miket éltetek meg? Köszönöm, szervusztok! Mint hogy ezt a mikrofon jobban lenne hallani, mint a tiédeteket, csak én hallom a saját hangomat jobban, nem tudom. Azt hiszem, hogy az első dolgom, így eszembe jut ez a kérdések kapcsán, az a 2008-9-es válság, és minthogyha az lenne egy ilyen választóvonal, hogy az a before és after történt, tehát hogy mi volt előtte, mi volt utána. Valahogy a szervezeti változás az mindig is egy szlogán volt, hogy csak a változás az, ami állandó, de hogy ez ilyen szlogán szinten volt sokáig. És aztán majd a válság óta még azt éljük különféle iparágakban, hogy ez nem csak szlogán, hanem hogy egy ilyen véres valóság. És akkor szembesülni azzal, hogy a szervezeteknek ez a fajta képessége milyen, tehát hogy mennyire tudnak változni, mennyire tudják a rendszereket, a struktúrákat, a folyamatokat hozzáigazítani, mennyire az egyéni ember mennyire rugalmas. Ez egy ilyen hihetetlen izgalmas témává vált szerintem az elmúlt 5-6 évben, és aztán meg módszertelen is vannak újdonságok, de azt meg mondja a Csaszi majd kell. Hát jó, hogy ez a 2008-9 visszajön, mert volt folyamatosan változás a változásmenedzsmentben, de hogy az mondjuk itt 2000-es évek után a növekedésről szólt még mindig elsősorban Magyarországon. És most meg nem. Mert transformáció, fundamentális újra gondolni, üzleti modell, és nem magyarországi szinten, hanem mondjuk európai meg világszinten. Tehát a 2000-es években nagyon sok projektünk volt, ahol a döntések itt születtek arról, hogy merre változunk. Most itt tanában helyi implementációval tudunk dolgozni a legtöbb esetben, és egy kezemben meg tudom számolni ezeket a vállalatokat, ahol Magyarországon születik döntés arról, hogy milyen irányba hogyan változunk. Változott a fókusz, változott a mélysége, igen, a business as usual-nak a részévé vált a változás a legtöbb helyen. Mi beszélnek róla, hogy nincs egy állandóság, hanem ez a folyamatosan változó, ami aláássa a hitelességét sokszor. Tehát, hogy mondjam, ilyen drámaibb a helyzet, amit kelet-európaiaként még akár érezni is tudunk. Tehát, ha valami történik, de amúgy meg sokkal tényleg ez a vérre megy. Te mondtad, hogy megérhető az, hogyha nem csináljuk elég jól, akkor bezárják a magyarországi telephelyet, leépítik a funkciót, elviszik az embereket, úgyhogy változni kell tudni, hogy fennmaradjunk.
ügyfél, ahol továbbra is ott van a növekedés, bővülés, de ott meg mindig lehetett közép perspektívon. Így elsőre. Hogyha a téma az a földrajzi helyzet változott a változásoknál, akkor azt gondolnám, hogy, és tudom is, de hogy így a módszerek is változnak, tehát nem tudjuk ugyanúgy csinálni. Na, ebben milyen tapasztalatotok van, vagy mi az, amit megéltetek változásképpen? Amivel mi találkoztunk, az az, hogy hagyományosan 2000-es évek eleje, klasszikus paradigma, minden szervezetfejlesztő tudja, hogy a változást top-down módon kell tolni, csak vezetői egyetértéssel, csak vezetői vízió mentén, vezetői stratégia mentén, csak vezetői elköteleződéssel lehet csinálni egy komolyabb szervezeti változást. És akkor ez egy ilyen nagyon hagyományos megközelítés, és viszonylag hosszú folyamat szervezet méretétől függően. És ehhez képest, hogyha oda nézek a falra, akkor ott van mondjuk a szervezeti hálózatkutatás az egyik molinon, hogy ez egy ilyen teljesen új disziplína, ami megjelent. Évszámot nem tudnék hozzátenni, de hogy mondjuk az elmúlt 6-8 év. Ami ugye azt mondja, hogy a szervezeten nézzünk már rá úgy, mint nem egy formális struktúra, hanem mint egy informális hálózat, és vajon a változás szempontjából ez az informális hálózat hogyan és miképpen használható, mozdítható meg. Ez egy paradigmatikusan teljesen új dolog szerintem. Abban együtt, hogy a szervezeteknek a hálózatos jellege, ez megvolt előtte is. Csak mennyire fontos erre figyelni, mennyire fontos ezt figyelembe venni, mennyire fontos erre építeni. A másik érdekesség, hogy nagyon sokat dolgozunk nagycsoportos bevonásra építő módszerekkel. És azt vártuk volna, hogy hát itt fölgyorsulnak a változások, és megnő a bevonás iránti igény. Mert hogy akkor hamarabb jut el az információ, hamarabb érjük el azt a bájt a szervezetben a változások mellett, amire szükség van. És ebből azt látjuk, hogy még talán erősödött a vezetőközpontúság. Sok helyen találkozunk azzal, hogy de jó lenne bevonni a munkatársakat egy ekkora kérdésbe. A probléma az ekkora, de hogy ennyivel jó lenne őket bevonni, és az már inkább a végrehajtás megcsinálás. Tehát húzzák magukra a vezetők a felelősséget, mint hogy nagyon sok helyen az első tárgyalásokon ott van a bevonás, megépítsünk, vagy itt akár az erősségekre építő módszertanra, tehát most amivel mi is dolgozunk. És amikor oda jutunk, hogy na, de milyen témákat vessünk föl, és mi legyen konkrétan a folyamat, akkor azt látjuk, hogy azért a bevonásnak a terét az van, hogy feszegetni kell. Ez a hálózatosság, bevonás, hogy gyorsabb legyen például. Erősebb az azonnaliság. Tudom, hogy a 2000-es évek elején tartottam még 4,5 napos vezetői tréninget hétfő estétől péntek délután. Az most már egy MBA szerintem. Ilyen hosszú fejlesztés. Ez a gyorsan, hamarabb ügyfél oldalról. Mert egyébként örüljünk, hogy egyáltalán van. Azon gondolkoztam, hogy mondtad, hogy ugye volt a vízes észszerű fölülről lefele, és ilyen szépen lassan csúsztattuk le, most már van hálózati. Azt el tudod képzelni, hogy van olyan változás, el tudjátok képzelni, ahol belső vezetői támogatás nélkül megszületik valami? Én ezt... Bocsánat. Szóval elképzelni nem tudom, de azt gondolom, hogy volt olyan folyamatunk, ahol próbáltuk a kettőt együtt menedzselni, olyan értelemben, hogy a vezetői bevonás, vezetői elköteleződés továbbra is fontos. A formális kommunikációs csatornákon az üzeneteknek egy irányba kell mutatnia, és erősíteni és támogatnia kell azt, amit az informális hálózatban szeretnénk elérni, vagy amit az informális hálózatban dolgozunk. Tehát a kettő egymással szemben nem mehet, és mind a kettőre szükség van szerintem. Csak még egy mondattal kapcsolatban az, amit a Jassi mondott, hogy ez a vezetői szerepvállás ugyan erősödik meg, hogy közben én azt tapasztalom, hogy a vezetői kontrolligény, vagy az emögött megbúvó félelem is helyenként azért ott van, hogy hoppá, informális hálózat, nem a formális struktúra mentén, hogyan tudom kontrollálni a folyamatot. És akkor ez egy elég paradox dolog, hogy ez akkor működik, hogyha nem kontrollálod a folyamatot, de hogy vajon van egy bizalom a szervezetben eléggé ahhoz, hogy nem a formális struktúra mentén kinevezett emberek azok, akik majd minden tótum faktum is megmondanak mindent. Amíg András elmondott, az úgy igaz, és egy példát hoznék be, hogy elindítottunk egyszer egy ilyen
hát valahol a hálózatosságra építő, repülősítőimperiét használó folyamatot, ahol nagyon sok ötletnek kezdeményezés fogalmazódott meg a munkatársakban úgy, hogy ott volt az akarat, hogy akkor én ezt is csinálnám, meg ezt is csinálnám, meg ezt is csinálnám, és csak a felsővezetést, csak a jóváhagyást várjuk. Aztán azt vettük észre, és mondjuk így éveknek a távlatából azt látjuk, hogy aztán az történt, hogy a felsővezetés ezeket a kezdeményezéseket berendezte, beszitkázta a saját elképzeléseibe. Úgyhogy az az irány, amiben ők gondolkoztak, az menjen. A feljövő ötletek közül azok, amik ebbe beilleszthetők, azokat szó szerint kisvették a projektből, és ami meg nem, és nem került sokba, azt csináljátok, ami meg sokba került volna, az meg elhal. És a többit meg elmondtam. Ha arra nézzük rá, hogy nyilván egy csomó változásban benne vagy, hogy támogattok, fölmerült bennem egy olyan, hogy volt-e már, amikor elkezdtetek támogatni egy szervezeti változást, hogy behívtak benneteket, hogy támogassatok, és azt mondtátok, hogy ebben nem hiszünk és nem tudjuk támogatni. Erre nem készültek. Az van, például egy ilyen tegnapi csoportélményt hozok vissza, hogy a vezetőkben is megfogalmazódik már ez. Hogy itt ülünk egy változási folyamatban, és abban segítsetek, hogy elhiggyen. Mert hogy hitből szeretek dolgozni, mondja az elkötelezett vezető, és hát ilyen projektjeink nem nagyon indulnak el. Mert hogy tényleg föltesszük azt a kérdést, hogy te miben hiszel, kedves vezető, hogy lesz az értelmes, hogy lesz ez sikeres. És föltesszük a magunk kritikus kérdéseit, és olyan volt, hogy akkor nem minket választottak. Tehát eladni, tudunk segíteni egy koncepciót, amiről mi elhisszük, hogy működik. De hogyha nem hisszük el, akkor azért is tettünk már lépéseket, hogy meghívtak minket egy tenderre, hogy igen, nem lenne udvarias dolog, ha ott azt mondták, hogy nem, de csináljuk úgy, hogy nem így nyerjük. Évben egy kevés nagy számot például. Hasonló élmény, nem ez a másik, hanem az első, hogy ez a nem indul el a projekt, mert amikor egy szakmai koncepciót prezentálunk, mondjuk egy top managementnek, amiben van néhány ilyen sarokpont, amiből szakmaiak nem engedünk, akkor úgy érzed, hogy ha abban engednél, akkor ők elhinnék, de akkor viszont föl kéne adnod a szakmaiságot, és akkor ragaszkodsz erősen ahhoz a pár dologhoz, és ők meg elbizonyítanak, hogy akarják-e. És akkor nem indul el a projekt. Tehát, hogy ilyen már volt. Tehát, hogy például amikor egy ilyen vírusos, változásos projekttel kezdtünk volna dolgozni nagy szervezetnél, amikor szembesültek a vezetők az, hogy ez mit is jelent a szervezetre nézve, akkor ott elbizonytalanodtak, hogy ők ezt akarják-e vagy sem valójában. Akkor most pont az ellentétét kérdezem. Tehát, hogy tudtok-e mondani ilyen néhány lépésben, hogy melyik volt az ilyen szerepelt projektetek, amikor egy ilyen nagy változást végig tudtok kísérni tanácsadóként? Mit csináltatok akkor? Miért szerettétek? Ez egy kicsi projekt volt, és ez jutott először eszembe, és ennek nem lett egyébként jó vége. De hogy az a szeretett projekt kategóriában meg abszolút ez az egyik nyerő. Kicsi magyar cég, tehát ilyen 100 körüli ember egy nemzetközi hálózat, 100 körüli ember egy nemzetközi hálózatnak a tagja. A magyar menedzsment építette föl, tehát találta ki, hogy erre a bizniszre szükség van. A vállalatcsoporton belül itt van Budapesten egy központ, ezt szolgáltat a többieknek mindenféle szakmai téren. És csináljuk ezt jóra, növesszük föl. Legyünk a nemzetközi cégcsoporton belül mi egy kompetencia központ Budapesten. Milyen kultúrát szeretnénk, hogy leszünk sikeresek, mik az üzleti sikernek a mérőszámai a mi részünkre, hogyan tudunk egyénileg belenőni ebbe a folyamatba. Tehát egyszerre dolgoztunk a vezetőkkel, hogy egyénileg nőjenek fel a szerephez. Volt egy közös szakmai munka pont a Humán Szinergisztikus Eszköztárral, hogy milyen kultúrát csináljunk, hol vannak a nehézségek a működésünkben, amivel akadályozni tudjuk azt az irányt, amiben fejlődni szeretnénk. És volt egy nagyon erős lendülete a budapesti menedzsmentnek. Ott tartottunk, hogy a menedzsment után a munkatársakat már nem csak a felmérésekbe vonjuk be, hanem a megvalósításba is, és hát jött egy nagyon erős szembeszél a londoni központból, hogy jó, oké, nagyon ügyesek vagytok, de máshol sem szabad szervezet fejleszteni, akkor is sem. Oké, hogy le van rá pénzetek, de ne.
De például ezt nagyon szerettem, mert ott volt a szív, lélek, elköteleződés mögötte, és egyszerűen légülésre futottak sajnos, úgyhogy nem egy sikersztori. De az elmúlt években ezt szerettem legjobban, ez volt a legerősebb így a szövetségvezetőkkel, és szervezetfejlesztés. Én egy rendhagyó projektet mondanék, és utólag szeretett projekt. Menet közben ilyen tanácsadó oldalra egy nagyfokú türelmetlenség volt bennem és bennünk, hogy túl lassú. Viszont valahogy az a szervezet megengedte magának azt, hogy akár 2-3 éven keresztül egy célfüggvény mentén szisztematikusan, szépen haladjon tovább. Nem voltak benne drámai felsővezetői változások, ami volt, az gyönyörűen lekezelték, lemenedzselték, tehát egy olyan kvázi kultúraváltás ment végig, ahol menet közben a CEO cserélődött, ami szerintem az elég egy szokatlan történet. De a HR az a helyén maradt, és konzisztensen vitte végig, mert lehetett, és szakmailag is nagyon izgalmas volt, hogy egy gyártás, termelés, nagy létszámú mérnökök, maszkolin, pasiból álló menedzsment, ahogy klasszikusan a HR és az egyetlen hölgy, és akkor ott behozni azt a témát, hogy érzelmi intelligencia, meg hogy ne játszmázzunk, meg őszinte, transzparens, nyílt kommunikáció, és hogy ezt hogyan lehetett végül a szervezetem. Ez egy sikerélmény, menet közben nagyon türelmetlen voltam, hogy miért nem haladunk gyorsabban, de hogy meg volt a valami elkötelezettség, és ez ilyen nagyon jó, amikor így látod, hogy ilyen, tehát egyszerűen átfordulnak emberek. Ez nagyon jó. Az a szép a sztoriban, amikor egy új felsővezetőbe lép, és tovább viszi az elődjének a folyamatát. Ilyen is van. Van, és ritka. És amire ennek kapcsán gondoltam, hogy milyen érdekes, hogy általában az ügyfél türelmetlenebb, a tanácsadó nyugodtabb egy helyzetben, hogy milyen érdekes, hogy ez most ebben a helyzetben fordítom. És kicsit tekerek is a fogaskeréken, mert hogy úgy is akarlak kérdezni benneteket, mint akik nem csak, hogy így visztek módszertanok alapján így egy-egy változást, hanem azért mindenketten innovátorok vagytok, sokat gondolkoztok, hogy mit és hogyan lehet változtatni. És most erről kérdeznek benneteket, hogy mi van a fejetekben, miket gondolkoztok változásmenedzsment kapcsán. Kettő dolog. Az egyik az egy ilyen módszertani reflexió, és ott igazából csak az merül föl, hogy nemzetközi téren innovatív módszertanok elterjednek. Ugye a menedzsmentben a passzátszert az főleg angol száz országokból fújják, és hogy kulturálisan egészen más a gyökerünk, mint nekünk itt Közép-Európában, és hogy ez az önszerveződés, felelősségvállalás, autonómiára való törekvés, ez egy ilyen magától értetődő alaptézis. Sokszor. És akkor, amikor ebbe beleszaladunk itt Közép-Európában, és ebben nem csak Magyarország, hanem mint Szerbia, vagy Szlovákia, vagy Csehország, hogy szeretnénk nagyon ezt az autonóm felhatalmazásra alapuló, önszerveződésre alapuló, bevonásra alapuló, hogy a Csaszi is mondta, és egyszerűen kulturálisan egy csomó blokk és gát van ott az emberekben, meg egy csomó félelem. Tehát ez egy nagyon izgalmas kérdés, hogy itt metodikailag eszközöket hogyan lehet adaptálni. A második kérdés pedig az, ami mostanában foglalkoztat minket, hogy annyira turbulens néhány iparágban a környezet, annyira kiszámíthatatlanak a változások, hogy ilyen rendszer szemléleten nézve mi az a változás mennyiség, amit még egy rendszer elvisel anélkül, hogy szétesne, vagy anélkül, hogy lebénulna. Tehát, hogy meg lehet ezt ragadni, hogyan lehet ezt mérni, és hogyan lehet ezt a fajta csúnya szó, változás, abszorpciós képességet növelni. Ugye? Vagy változás elnyelő képességet, nem tudom, hogyan mondjam. Tehát, hogy volt ilyen kérdés egy cégben, hogy mérjétek már meg, hogy bírják még? Tehát, hogy vagy most már a szétesés szélén van a szervezet, és szerintem ez egy roppant izgalmas kihívás a jövőre nézve is. És vajon azt fogja meghatározni a változások mennyiségét, hogy bírják-e? Szerintem a mennyiségét nem, mert nagyon sok minden kívülről jön, de az, hogy hogyan kell menedzselni a változást, és a szervezetnek milyen tudatosság kell benne, meg milyen szervezeti képességet kell fejleszteni, azt szerintem igen. És láttok valamit már így, hogy ezen gondolkoztok?
változtatva, hogy láttatok-e már valamit, vagy tudtok-e mondani, hogy ez, amit tudatlátok ebben, vagy mi izgat? Csassi már utalt arra korábban, hogy lehivatkozza ezt a business as usual. Tehát, hogy egy csomó szervezetben a vezetők azért felelősek, hogy menedzseljék az operatív működést. Az energiájuk, fókuszuk, idejük erre megy rá. Ráadásul így is ki vannak feszítve, tehát ezt 110%-ban csinálják. És egyszerűen sok szervezetben a középvezetői réteg az egy ilyen szűk keresztmetszeté válik, mert a változások azok sokszor rajtuk áll vagy bukik, de hogy nekik nincsen meg sem az az eszközkészletük, sem az az attitűdjük, sem az a kompetenciájuk, hogy amellett, hogy menedzselik a normális üzletmenetet, amellett még a változásokat is menedzseljék, és ebben volt projektünk, ahol ez volt a cél, hogy a középvezetőket hogyan tudjuk képessé tenni arra, hogy megbirkózzanak. Tehát egy ilyen tudás, know-how átadás a szervezet részéről, hogy ő maga képessé váljon menedzselni a saját változásait. Nyilván azért is izgalmas, hogy azt látjuk, hogy a középvezetés most valami nem csak ezáltal, de annyira túlterhelt, mint hogyha ők lennének most már ilyen bottleneck egy változásban. Mi mértük az elmúlt években, hogy a vezetőknek az energiaszintje, milyen több száz vezetővel készítettünk egy kérdőívet, egy interjút, és az alapján az látszik, hogy a vezetőknek 45%-a az, aki azt mondja, hogy az energiaraktárak föl vannak töltve. Ez azt jelenti, hogy minden második középvezető bizonyos területen elég súlyos energiahiányokban szenved. Ha most még azt mondjuk, hogy nesze nektek még néhány hátizsák, és akkor most ezek a változások vannak, vagy még tudom én néhány pozíció, amit tényletek kell, az azt jelenti, hogy valószínűleg akár miattuk is lassulnak ezek a változások. Én azt várom, hogy melyik rendszer, vagy melyik ügyfélrendszer, mikor ér el a falig. Mert úgy látszik, hogy el kell érni a falig addig az élményig, amikor az a szlogen, hogy hát ami ma még elég, az holnap már nem lesz elég, és kevesebből többet. Visszajön, hogy de nem megy. És már nem lehet bólogatni mondjuk úgy a nyugati központ, vagy a felsővezetés felé, hogy de mi meg fogjuk csinálni, mert a számok azt fogják mutatni, hogy már nem. Én azt látom, hogy vannak ügyfeleink sok helyzetben illúzióban, hogy ez működik. Hogy lehet egyre szűkíteni a középvezetők körét, és közben meghagyni a felelősséget azokon az embereken, akik középvezetők voltak. És hogy visszamegyek még az innovációhoz kapcsolódó kérdésedre, az egyik dolog, ami izgat engem, az a bizonytalanságban élni. Tehát, hogy hogyan tudunk egyéni szinten is úgy megújulni, hogy abban megjelenik valami más működésünkben, 30-40-50-60 évesen is, itt mikor talál ez meg, hogy ez hogyan tud szervezetekben is megjelenni, mert nagyon erős, ugye, lassan, hogy 50 éves leszek, van egy csomó tudásom, tapasztalatom, hogyan tudom ezeket elengedni, hogyan tudok kilépni a saját ilyen rutinos üzemmódomból, és hogyan tudják ezt az ügyfelek is megtenni, de akár szervezetek is. Ez egyik érdekes. A másik a bevonás, mégiscsak. A bevonás abban az értelme, hogy az egész rendszert megszólító változásokat hogyan tudunk úgy, akár így az internet felhasználásával, akár a belső kommunikációs eszközök felhasználásával indítani, hogy a szándék az fentről lefele jön, de az energiák azok a szervezetből is jön. Nagyon izgi. De a bevonásra kapcsolódva, hogy ezt a szervezeti szűk keresztmetszet, mint középvezetők, ez sehogyan máshogyan én egyáltalán nem látom megkerülhetőnek, kikerülhetőnek, mint úgy, hogy tényleg bevonunk olyan embereket, akik nem formális pozícióban vannak, de mégis van hatásuk a szervezetben, és adott esetben ők maguk motiváltak valamilyen fogva. És hogy őket be tudjuk vonni és meg tudjuk mozdítani, ez persze egy menedzsment paradigmaváltás kell, amiről beszéltünk korábban, hogy ez a kontrolligény, ezt engedjék el, de ha őket be lehet mozdítani, akkor van egy plusz energia, ami meg tudja a szervezetben. Ami érdekes, mint trend, hogy szervezetfejlesztésről beszélgettünk, de hogy 10 éve is azt mondtuk, hogy a szervezetfejlesztés úgy indul, hogy a felsővezetőnek egy egyéni coachingot javaslunk mindenkinek, mert az egyéni fejlesztésen keresztül fejlődik a szervezet, és ha most azt nézem, hogy mennyi coachingot csinálunk per így tanácsadók, akkor azt gondolom, hogy mintha a piacon is ott lenne ennek a belátása. Egyrészt a vezetőkre még költünk, hát akkor így is erősödik a coaching, meg azt látjuk, hogy ha a vezető nem képes transformációt
minimum támogatni, de legalább az élére állni, akkor semmi se lesz. Úgyhogy érdekes az, hogy szervezeti változásokat támogatni tudatosan úgy, hogy az egyéni változásokon keresztül dolgozunk. És vannak olyan szervezeti változási projektek, ahol nagyon erős például a Team éppen azért kulcsszerepben lévő vezetők egyéni változásában támogatást kapnak. Az jut eszembe most, hogy ugye HR szakmából igen sokan vannak, és hogy legtöbbször, amikor egy változás elindul, akkor kapunk egy beszerzési tender kiírást. Ezt szeretjük, viszont egy csomó esetben azt látjuk, hogy ezekben a tender kiírásokban olyan szűk mozgásterünk van, vagy olyan megfogalmazások vannak, amitől így vakarózni kezdünk. Na most, ha azt mondanám, hogy lehetne tanácsot adni a HR-esek felé, vagy kérni, mi az, amit egy ilyen kiírásban kérnétek? Hát egyrészt beszélgetési lehetőséget. Tehát valahogy hadd kerüljünk már kapcsolatba a szervezettel, nem azért, mert biztos, hogy jobb ötletünk van, mint amit leírtak, de hogy tényleg? Vagy értsük meg, hogy miért pont ez? Ez az egyik, amit itt. És ahol lehet, ott egyben előfordult, hogy kértünk is. És ilyenkor meg bennem végtelen empátia van, mert azt látom, hogy nagyon sok helyzetben a HR is el van veszve. Tehát, hogy azzal van elfoglalva, vagy azzal vannak elfoglalva önök, azzal vagyok elfoglalva, hogy a HR is keresi a helyét. Meg egyébként a beszerzés is keresi a helyét. Tehát ilyen konferenciákra jár, ahol látja, hogy a best practice-ek, és akkor megpróbáljuk csinálni, mi meg aztán jövünk egyszer csak. Tehát, hogy a komolyra fordítva a szó, mindaz, amit mondtam, komoly, de mellette még tényleg ez a kapcsolatban levés. Akkor tudunk értéket adni a legjobban, hogyha tudjuk érzékelni a leírt szövegen túl is a szervezetet. És közben tudom, hogy a nagypörgésben erről a legkevesebb lehetőség, de hogy akkor csinálni egy olyan tendert, ami van egy előszűrés elektronikusan, papír alapon, stb. Aztán a második körben meg hagy találkozhassunk. És hogy nem tudom, most pont egy ilyenre is készülünk, és áldom azt az ügyfelet, aki megtanulta. Szűrés, szűkítés, és utána találkozunk, beszélgessünk. Hogy a kapcsolódásra rákapcsolódva, a bizalom nekem itt egy nagyon fontos szó, mert hogy felejtsük már el azt, hogy pontosan ki tudjuk szerkeszteni mérnökileg, hogy A-ból hogyan jutunk B-be. Egy év alatt. Tehát ez nonsens. És akkor tehát minthogyha egy nagy komplex szervezeti változás, az egy ilyen laza projektmenedzsment feladat lenne, A, B állapot tiszta, mérföldkövek, erőforrások hozzáütemezve, ki lehet számolni, centizve, hogy ez nem így működik. És ha van az a bizalom, és ezt egy angol tanácsadótól tanultuk, aki beáraszta az ő elérhetőségét. És hogy azért fizetnek, hogy ő elérhető. Mert hogy nem tudja megmondani, hogy 3 hónap múlva, vagy 4 hónap múlva módszertanilag pontosan mi lesz a megfelelő intervenció. Annak értéke van, hogy kapacitást tart fent arra, hogy bármi is lesz. És ez egy nagyon izgalmas dolog, nem tudtuk még átütni a magyar piacon ezt azért, bevallom őszintén, de hogy maga a gondolat nekem roppantul tetszik, hogy nekem megvan az a szabadságom, hogy olyan metodikával és olyan ütemben dolgozzak, ahogy azt a változás ott és akkor megkívánja, és ebben van egy nagyon erős partnerség és egy bizalom a szervezet meg a tanácsadó között. Hogy erre ráerősítsek, 2002-ben volt egy 2 éves nagy szervezetfejlesztési projektünk, ahol le voltunk szerződve A-ból B-be így. És hogy azon is üzletünk mi tanácsadók, hogy közben meg már tök máshol tart a szervezet. Megcserélődött a CEU, mást akar, másfele menne, és akkor most van egy nagy workshop, mit tudom én, 10 workshop ebben a témakörben, tavaly leszerződtük, mással kéne dolgozni. És ott már sokkal nehezebb volt áttekerni egyébként. Úgyhogy igen, a rugalmasság ez nagyon jó van. Hát akkor legyen ez a zárszó is, hogy ezzel induljon el egy párbeszéd a szakmában, a különböző képviselőkkel, nagyon örülnék neki. És köszönöm akkor a részvételét Andrásnak is, Csasinak is, és nektek is. Sziasztok! Köszönjük szépen!